polgári bíróság felfüggeszti a választóbíróság ítéletének a végrehajtását. Tehát az önkormányzatnak, ha tetszik, hanem fizetési kötelezettsége fog keletkezni a befektetői kör fölé. Most itt megint fölmerül a felelősségnek a körre, hogy miért hoztak döntéseket. Akkor a testület miért hozott egy olyan döntést, amit ha akkor végig gondolnak, evidens lett volna, hogy a végkifejlete a hűtlenkezelésbe torkollik. Egyébként elmondom, hogy abban az időszakban, amikor ez az egész jogügylet megfogalmazódott és folyamatba került, ebben az időszakban nagyon sok helyen az országban hasonló módon köttettek meg szerződések, és sok helyen a beruházások meg is fejeződtek. Tehát mi volt ennek az egésznek a lényege? Ezek mezőgazdasági, külterületi földterületek voltak, ilyen földparcellák, itt is ugye ezt jobban tudják, mint én. Nagyon sok magánszemély tulajdonában volt. Fölmerül az első kérdés, ugye, hogy ezt a területet szerették volna valamilyen formában hasznosítani. Már a V8 előtt összeállt a tulajdonosokból egy kör, akiknek egyéni érdekük volt, hogy ezt a területet eladják. Itt lépett be egy jogi személy ebbe a képbe, illetve egy befektetői kör, akiknek befektetés reményében, hogy hoppá, mi tudunk területeket szerezni. Igen ám, de az agrárjogok szerint, illetve a földtörvény szerint, ugye a jogi személy mezőgazdasági földterület tulajdonjogát nem szerezheti meg. Hát akkor mi a megoldás? És akkor jött az ötlet, hogy igen, akkor azt csináljuk, hogy ügyvédi letétbe helyezzük az önkormányzatot, mint strómant idézőjelbe felhasználjuk az ügylethez. Az önkormányzat már megvehette, mezőgazdasági földterület tulajdonjogát megveszünk, és akkor, amit mi befektettünk pénzt, azon az áron majd a teljes belterületre vont ingatlan együttest megveszünk. A magántulajdonosok nagyon jól jártak, mert akitől akkor földterületet megvásároltak ebből a V8 projektnek a pénzéből, ezek extra áron adták, gyémánt áron adták el a területüket. Ezt cáfolnám. Nem, eladatok vannak rá. Cáfolom is. Tehát többszörösét kapták a területek értékét, mint ami egyébként járt volna. Teljesen mindegy. Tehát nagyon... És kimutatható egyébként, ha elkezdenénk firtatni és a felelősséget keresnénk, ki lehetne mutatni, hogy miért született meg ez az önkormányzati döntés, és miért hozták meg ezt a nagyon előnytelen és a város szempontjából teljesen előnytelen döntést. Tehát ez egy külön történet. Tehát jelenleg az ügy olyan fázisban van, hogy nyugvópontra tudjuk juttatni ezt a jogügyletet. Ez egyike volt annak a 4 vagy 5 ügynek, ami 2 évvel ezelőtt elkezdtünk rendbe tenni. Ezeket jogi eszközzel kezelhetőek, fizetnünk biztos, hogy kell majd, tehát ezt nem tudjuk kikerülni. Itt még egyszer mondom, az összegszerűségen van a hangsúly. A többi ügyet, és egy ügy van még, ami fennakadt a rostán, amit nem tudunk, amit próbálunk folyamatosan kezelni, az a szennyvíztisztítónak az ügy, amiről már elég sokat beszélgettünk. Tehát ebben a pillanatban azon kívül, amit leírtam ott az újságban, ennyit tudok elmondani. Március 22-e után véletlenül az áprilisi újságban részletesen fogunk a lehetőségek között tájékoztatást adni az ügynek a végkifejletéről. Csak azért tettem fel a kérdést, illetve írásban is fordultam ez ügybe a polgármester hivatalhoz, mert én ilyen aknamunkás vagyok, tehát én utólag más oldalról közelítem meg a dolgokat. Mondhatnám, úgy mondom, az egyszerű székelyparaszt csavaros észjárásával lehet, hogy teljesen más kimenetelre tudnánk jutni ezzel a dologgal. Kérdezem, tudunk-e március 22-ével bármilyen úton, módon hosszabbítást, halasztást? Nem megjelenést, beteg lesz jegyző úr, és véletlenül nem tud elmenni erre a tárgyalásra. Ez már nem járható. Megmondom miért. Voltam Tóth Zoltán József úr, fideszes országgyűlési, nem tudom, hogy képviselő, de benne van a valamilyen bizottságban, ő a Szent Korona tanról és a Szent Korona alkotmányról tartott egy előadást, és ott egy-két dolgot érintett azzal kapcsolatban, hogyha majdan, ugye most folyik egy alkotmányozás is, hogy nem tudna, hogy mekkora részt, vagy mit fognak beletenni ezekből az ősi magyar alkotmányokból, teljesen más kimenete lesz bármiféle folyó jelenlegi bírósági szakaszban lévő ügyeknek. És már lezárultaknak is. Tehát én csak azért kezdem egyszerű parasztember létemre, hogy hát, hogyha úgymond időhúzással, mint az önkormányzat, úgy mondom, el tudja ezt tenni, esetlegesen az alkotmány, az új alkotmányunk elfogadásáig. Csak ezért próbáltam volna segíteni, illetve saját időms energiámmal utána járni ennek a dolognak. Köszönöm. Ebben igen, egyrészt az alkotmánynak ehhez a jogügylethez túl sok köze nincsen. Már csak azért is, mert ez egy hatályos polgári törvénykönyv rendelkezés saját létrejött tényleges
jogviszony egy társaság és az önkormányzat között. Tehát itt jogkérdésekről folyik, olyan jogelvekről, ami nem az alkotmányból eredeztetik, illetve alkotmányból eredeztetik a keretekből, de ténylegesen a PTK szabályának vagy rendelkezés alapján folyik. Tehát itt olyan igények vannak, aminek a vitathatósága, itt nem mondom, az összegszerűségen folyik most a vita, tehát ezek jogi tények, amit egy új alkotmány se fog megváltoztatni. Azt, hogy valaki kifizet valamiért valamilyen pénzt, az nem teljesedik, akkor az a pénz, ha más nincs, az eredeti helyzet visszaállítása során visszajár neki. Tehát itt ezt le kell zárni, mert minél több idő telik el, annál több lesz az, ha mondjuk kamatokat is megítélne a bíróság, annál többet kell az önkormányzatnak visszafizetni. Tehát, viszont az önkormányzat azért, erről nem beszéltünk, egy fél mondattal, 45 hektár tulajdonosa lesz a területen, ami lehet, hogy minket már nem annyira fog érteni, de hogy a reménységbeli utódainkat biztosan az tudjuk. Most egy nehézséget jelent ez a dolog, de a közvagyon való visszaélésben mi nem hoznak. Ráadásul annyit kellett volna, még ami hozzátartozott, akkor mindent megtettünk a tárgyalás nem bírósági való terelés érdekében. 3,5 évig próbáltunk tárgyalni, és mi nem köteleztünk semmit, csak mondtuk azt, hogy oké, mehet minden, csak legyen hozzá infrastruktúra, legyen hozzá óvoda, egészségügy, iskola, családi napközi út, gáz, míg az útgáz talán valami partnerek voltak, de semmi másban akkor nem hozhatjuk ezt a partnerét. Megtettük az elmúlt másfél-két évben, tehát olyan... És nem mi mentünk a bíróságra? Nem, tehát megtettünk mindent, hogy megegyezzünk. Nyilván, hogy lehetett volna megegyezni? Úgy lehetett volna megegyezni, hogy piaci értéken számoljuk a területnek az értékét, és a cég hozzájárul a terület, a fejlesztési területegységre eső közmű és intézményi infrastruktúrának a kialakításához is. Tehát nem szabadít az önkormányzat egy megépülő új városrészre olyan terheket, amit nem tudunk megfinanszírozni, hiszen ugye a megnövekedett népességet nekünk, közműveket kell rendelni, intézményi infrastruktúrát kell rendelni, tehát az egy milliárdos nagyságrendű befektetés. Tehát azt kértük, hogy járuljanak hozzá. És nyilván, mivel ez egy extra haszonra tört ugye ez a cég, és ugye nekik úgy lett volna igazán üzlet az üzlet, hogy a külterületi számítóértéken szerezik meg tulajdonba egy belterületre van akkor már 1 milliárdot érő területet, tehát egy óriási üzlet nekik, és ugye fejlesztési értéken ez a beruházás 2 milliárd körüli összeget ért volna el. Tehát őnekik ez lett volna haszon, az már nem haszon a cégnek, illetve már a veszteség, hogyha nekik piaci árunk kell, és kurva még hozzák ide, ez lett volna a tisztességes, az első perctől kezdve ilyen alapon megállapodni, és ilyen szerződésnek meg a főönkormányzatban. Ezt, hogy miért nem tették meg, ez nekem nem beszóltam, és nem is tituluson vizsgálni, de az, hogy most mit teszünk, és hogy jogilag milyen irányban megyünk, hogy az önkormányzat a lehető legjobban tudja ebből a jogviletből kiszállni, és végérvényesen lezárni ezt az ügyet, ez viszont az én titulusom és az én felelősségem is. Értelemszerűen, tehát mi azért dolgozunk, hogy a városnak ez minél kevesebbe kerüljön. Hozzáteszem, hogyha sikerül is, akkor egy nagyobb vagyonelem kell az önkormányzat tulajdonába, aminek a hasznosítása később a képviselők a bölcsessége, meg nyilván a lakosoknak a bölcsességén fog majd múlni. Köszönöm. Elnézési kérés ezzel kapcsolatban, akkor most papíron kinek a tulajdonában van ez a terület? Önkormányzat. Köszönöm szépen. A térfigyelő kamerát a biztonságunk érdekében esetleg azzal történik.